és a Momek közös szerelem gyerekét, az új Hegyvidék Galériát. Ugyanis történt, ami történt, a egyetemi diák munkából lett egy megépült épület, és az Hegyvidék önkormányzat kiírt egy pályázatot, hogy tervezzük meg az új galériát ennek a helyére, illetve ennek a helyére. Ezért mi Zolival elindultunk a pályázaton, amit szűk egy hét alatt abszolváltunk is. A három főtételből áll össze a pályázati anyagunk. Az első a sokosztatú ablakok helyére tervezett ilyen széles vásznú portál, amit kint bent helyzetet terem. A második nagyon egyszerű gondolat, ilyen mondhatni commerce spotlámpák helyére egy holkertereket idéző éteri világítás. A harmadik tétel pedig ilyen kellemetlen színkülönbségeket, lépcsőket, rámpákat összemosó betonlanka. Aztán történt, ami történt, megnyertük. Történt, ami történt, nagy meglepetésünkre jelentkezett az önkormányzat, hogy ezt valóban meg akarják építeni. És így kerültünk egy nem egyetemi helyzetbe az egyetemen. Kiviteli tervet kellett gyúrni a nagyon vázlatos kis koncepciótervünkből. Ez volt a fél éves tervezésünk, és összeállt egy MOME projektcsapat Göde András, Marián Balázs és Csóka Bálint szakmai támogatásával. És finom hangolások sorra következett a portálok és felsőépítészeti tételek asztalos és lakatos tételekké, a bariszol pedig ilyen ésszerű méreteket öltött, illetve ezt a bizonyos lankát optimalizáltuk. Számos egyeztetés volt az önkormányzatokkal, itt közösen mentorainkkal, kollégaként védtük meg a bariszolt az olcsósítástól, a lankát pedig a csúnya rákerülő korlátoktól. A szemeszter végén a tervet leadtuk, és bizakodtunk. Húzamosabb ideig bizakodtunk, ugyanis nem történt semmi egy évig, de kerek egy évig. Viszont 100 méterre lakom a galériától, ezért eljárkálok mellett, és egyszer csak megjelent ott egy daru. Ezért fölhívtuk az önkormányzatot, hogy ez mi, és azt mondták, hogy igen, ez épül. Mi is nagyon meglepődtünk, ugyanis nekünk ugye nem szóltak a tervezőknek, és hát művezetésre kértek, úgyhogy gerilla művezetések következnek. Igazából lassan a munkások megszoktak minket. Illetve elmenekültek. És hát a következő képen meg tudjuk mutatni, hogy milyen változás volt, ami ezt a helyet érte. A végeredmény minden esetre ez, többé-kevésbé. 2017. januárjában megnyitott a galéria teltházzal. Mi viszont zárnánk a prezentációt ezzel a képpel. Huménak köszönjük, és szívesen!